Értágító című műsorunkat hallják. A Rádióér online hosszán tágítjuk a tudás erejét. Elmondjuk, mit gondolunk. Hadd folyjon! Mindenkit szeretettel köszöntök, ez itt az Értágító, a mikrofonnál Rupárcsics Judit Csilla, itt ül velem kedves kollégám, Lánkár Péter. Szia Péter! Szia Csilla! És sziasztok, Lóri. Kedves hallgató! És Lóri! Sziasztok, tik is! Na, szóval igen, egy jó kis röhögéssel indult ez a mai műsor, alig bírtuk elkezdeni. Nagyon viccesek itt a fiúk néha a stúdióba. Hallgassatok minket, érdekes témákat hoztunk, ami összefügg az élettel, meg a munkával. Hú, ez két annyira komoly fogalom, de nem lesz annyira komoly ez a műsor sem. Megpróbálunk jó kedvet és vidámságot is belevinni, viszont kibontogatunk egy-két témát ezzel kapcsolatban, és hoztunk egy nagyon-nagyon jó filmet, amit szeretettel ajánlunk mindenkinek, aki még nem látta. Nézzétek meg, egyszer megéri. Címét elárulhatom, fiúk? Nem. Na, még nem. De hadd árulja már el, ez az életre. Csak a felét. Életre. Ez a fele. 23 perc múlva jön a másik fele a filmnek, úgyhogy maradjatok velünk. YouTube csatorna, Facebook. Átadom a szót Lánkár Péter kollégámnak. Igen, én csak annyit szeretnék így a műsor elején elmondani, de valószínűleg majd még elmondja Csilla is a műsor vége fele vagy a közepén, ez majd rá van bízva, hogy YouTube csatornánk az létezik ettől az évtől kezdődően, oda átköltöztünk, úgyhogy ott lehet majd ezt az adást is meghallgatni, de van egy olyan érzésem, hogy hiába mondom ezt el, mert aki ezt hallja, az már úgy is hallgatja a YouTube csatornán az adást. Minden esetre mutassátok meg a párotoknak, barátotoknak, és őket is sarkaljátok arra, hogy iratkozzanak fel. Van reggeli adásunk, ugye minden hétköznap reggel élőben jelentkezik a hármon közül valaki, érhangja.ro per rádió oldalon. Hírekkel lehet ott találkozni, de van Facebook oldalunk, Instagramon is be lehet minket követni, és Anchor applikáció segítségével okostelefonon is elérhetőek vagyunk. Lóri pedig egy apró hirdetés hozott, amit így az legelején beolvastattunk vele, hogy utána a műsor közben ne zörögjön az újsággal. Na, akkor direkt megzörgetem, hogy tényleg legyen valóság alapja. Igen, nehogy azt higgyétek, hogy kamuzunk, tényleg itt ülünk egy stúdióba, és újság van Lóri előtt. Ez egy napi lap, nem mondom meg a nevét, mert reklám lenne. Ha mindegy. Szóval egy magyar napi lap, amelyet megkaphatunk a megyében. Lehet, hogy akkor tudják is az emberek, hogy melyik az. Szóval a napló jellege hány darab, van, nem? Hány darab van? Egy, kettő? Micsoda? Milyen jellegű napi lap van a megyében? Hát egy napi lap. Akkor nem tudjuk, hogy melyik, igen. Fogalmam sincs, nem tudnám ki találni, hogy melyik az így, hogyha hallgatnám. Én is sokat gondolkodtam egyébként rajta. Na, mondjad már a lényeg. Na, jó van. Tehát, hogy úgyis arról lesz szó többek között az adásban, hogy érdekes foglalkozások, munkák, mindenféle téma lesz. Egyáltalán a munkáról, meg az otthoni munkáról is szó lesz, és ne lőjük le a poént, hát ez csak egy sima munka. Olvasd már el azt a hirdetést. Elolvastam a engedményeket. Egy álláshirdetés. Igen, tehát itt öngézgettem az állásajánlatokat egyébként most reggel folyamán, nem azért most, hogy igen, valami célzatom lenne vele. Rá akartam térni erre a kérdésre is, csak de folytasd. Csak feltűnt nekem ez az állásajánlat, ami nagyon jól hangzik, és többféleképpen is értelmezhető, hogy szálloda felvesz nőt a konyhára a reggelihez. Hát szállodába keresnek nőt a konyhára reggelihez. De meg akarják enni a nőt? Hát azt nem tudom, ezt majd megbeszéljük egy kicsit. Pirítós mellé, no? Igen, vagy róla akarnak táplálkozni reggelente. Egy munka lehetőség, nőket keresnek. Na, jó, de mire? De, hát szállodába reggelire. De megenni? De tényleg az az érdekes, hogy azért azt a szállodát elképzelni, ahol úgy alkalmaznak embereket, hogy külön van, aki a reggelit készíti, külön, aki az ebédet, és külön, aki a vacsorát. Ez ilyen egyszerű. De akkor igen, többi miért be? Arra már többi, akkor van emberük, nem? De nincsen korrektora az újságnak, és akkor azért jelent. Na, nem menjünk bele az újságnak a ténykedésre. A legaranyosabb állás ajánlat. Fel kéne hívjuk, van telefonszám, fel kéne hívjuk poénból, hogy akkor most
megszólalok mondjuk én férfi hangon, mit szólnak hozzá, hogy érdekelne az állás, hogy mit tudnak velem kezdeni. Hát lehet, hogy te leszel az, aki megeszi a nőt, vagy már arról beszéltetek, nem, hogy nőket esztek. A legaranyosabb... A legaranyosabb ilyen hirdetés az az volt, amikor eladó nőket kerestek egy ABC-be, hát azért nem volt eladó nőjük, mert eladták a nőket, de ez szó szerint így volt. Mondjuk olyan is, hogy eladó nőket keres. Egyébként van olyan is másik állásajánlat, nem olvasom végig, csak direkt kiragadom a kontextusából, mert így vagányabból hangzik, hogy alkalmazunk egy családot. És amúgy folytatásra van. Tehát, ez kemény befektetés lesz. Alkalmazunk egy családot, zárójelben van, hogy lakás nélkülit. Tehát, hogy ott, ha lakásod van, akkor nem jelentkezhet az állásra például. De az egész családot. De mire, emberkereskedelemre, vagy mire? Hát lehet, hogy társadalmat, egy új társadalmat akarnak alapítani, és ehhez alkalmaznak egy családot. Van, akinek van egy csomó háza. Nem? Tehát, hogyha új társadalmat akarnak. Biztos van, igen. Nem én. És akkor akar venni bele egy családot. Ennyi. Jó, mindegy, lépjünk. Mert eladó az egész világ. Sorozás? Na jó, szóval ott tartottunk, hogy vannak otthonról végezhető munkák, vagy otthoni munkák egész pontosan, és akkor rögtön itt az elején beleütközünk a kettős meghatározásba, hogy otthoni munka, mint házi munka, vagy otthonról végezhető munka, amiért fizetést kap az ember, és a házi munkáért miért nem kap a család tagja fizetést például. Hát, hogyha másnál végzi el, és nem otthon, akkor valószínűleg, hogy kap. Hát, de otthon általában nem kap. Hát jó, csak akkor már nem beszélhetünk otthon végzett munkáról, hogyha nem otthon végzi el a munkát, ugye? Ugye ez egy kicsit bonyolult, de ez is egy ilyen modern dolog ez, hogy otthoni munka. Tehát, hogy kialakult ez az intézmény. Természetesen van a házi munka, amit vagy egy anya, vagy egy apa, vagy egy hölgy, vagy egy férfi végez el a családjáért. Van, amikor a gyerekek is. Muszáj. A különfélék rovatban legyen, hogy állandóan azonnal szájtok tűzi fel. Tehát, hogy ő folyamatosan csinálja ezt, tehát állandóan azonnal. Tehát folyamatosan műveli ezt a... Fokozza az állandó. A kérdés az állandónál nincs, hogy non-stop csinálja, tehát mondjuk 0-24 óra folyamatosságában csinálja ezt, hogy állandóan azonnal? Szóval, kedves hallgatók, átment ez a műsor egy elemzésbe, mégpedig egy helyes értelmezési elemzésbe. Szerintem tedd el azt a lapot, jó? Akkor azt még tegyem hozzá, hogy én most már idestova 2 éve olvasok egy hirdetést, ugyanazt állandóan, amikor elmegyek mellette, ahol sírásokat keresnek folyamatosan 2 éve, és nem találnak sírásokat, pedig nem hiszem, hogy nincs ember, aki nem sír, aki ne sírna legalább egyszer életében. Igen. No. Na, de akkor kanyarodjunk vissza szerintem, mert hogy... Igen, és Lóritól elveszem erőszakosan az újságot. Végighallgattuk ezt a folyamatot, amit Csilla be is ígért, és meg is tett, tehát most én is tanúsítom, hogy ez megtörtént. Szóval visszakanyarodva az otthoni munkára, ugyebár ez azért modern, mert hogy... kell szerintem, aztán cáfoljátok meg, hogyha nem, kell azért egy bizonyos szintű kultúra, illetve intelligencia ahhoz, hogy valakire rábíz egy otthon elvégzendő munkát. Mert ugye vannak olyan emberek, akik ezt olyan tök lazának érzik, mert az, hogyha otthon csinálod, akkor lehet, hogy úgy igazából nem is kell megcsinálni, mert annyira össze van kötve a két dolog, hogy aki dolgozik, az elmegy egy munkahelyre. Érthető, hogy mit mondok, ugye? Ja, és ja. Akkor... igen. Lórit lehet, hogy kitiltjuk ebben a műsorban, és akkor majd vissza... Trollkodni akarsz, úgy látom egész adással. De eszembe tud egy olyan otthoni munka, amit szerintem simán lehet poénra venni, ugyanakkor pedig lehet, hogy jól fizet, mondjuk ez a szextelefon például. Tehát miért ne? Otthonról végezhető munka, felveszed a kagylót, persze mondjuk férfiként lehet, hogy nincs akkor a területed ilyen módon, nőként lehet, hogy fogékonyabbak a dolgok, vagy nem tudom, és azt nem muszáj, tehát ott egy szerepet kell játszanod végül is, hogyha gondolom, hogy szerepet játszik az illető, ugye, hogy hangon keresztül azért úgy, na mindegy. Szóval az meg egy olyan munka, amit lehet, hogy nem kell komolyan menni. De tehát, mi, mert nem engedett Péter befejezni a mondatot. Én mondtam, hogy tehát a szextelefon például, tehát az is egy otthonról végezhető munka például, nem?
Hát igen, valószínűleg a vonal mindkét végén ott, hol végezhető az a, az a dolog, amit kialakul, de mondjuk vegyünk egy példát, mondjuk aki fordítással foglalkozik. Mondjuk van egy cég, aki alkalmaz valakit, aki lefordítja azt a bizonyos anyagot egyik nyelvről. Akkor trollkodhatok még egyet? Természetesen, de a mondaton végén szeretelek. Ha Németországból hívnak, német nyelvekkel fordítani a szextelefonon keresztül. Tehát na mindegy. Jó, oké. Okay. Szóval, hogy valószínűleg gazdaságosabb annak a cégnek is, hogy alkalmaz, mit tudom én, 2-3-4-10 embert, és mondjuk nem bérel, hogyha nincs egy saját helye, nem bérel egy helységet azért, hogy oda bejárjon az a 2 vagy 10 ember minden nap, napi 8 órára, hanem rábízza arra pár emberre, hogy otthon végezzék el, és nem feltétlenül 8 óráig, lehet azt egy fél óra alatt befejezi az az illető, és a maradék 7,5 órában meg valami más csinál. Főz. Igen, vagy kitakarít, és akkor dupla házi munkáról beszélünk. De most nem értem a kérdést, hogy akkor most az időben van problémád, vagy az otthon. Nekem nincs problémám ezzel, nem. Értem, hogy a cég az meg... Nem, nekem az volt a gondolat eleje, hogy azért ehhez kell egy intelligencia, hogy ezt átláss te is, hogy ne sunyogd el otthon a munkát, mert nem lát a főnök. Ja, jó, de hát oké, hát lehet, hogy elvégzi egy fél óra alatt, mondjuk ha fordításról van szó, akkor elvégzi egy fél óra alatt. Hát határidőket kell megszabni. De általában azt úgy gondolom, hogy ugye ezeknek vannak sztenderjei, szóval, hogy egy adott szöveget, egy adott képességű fordító egy adott idő alatt plusz-minusz, ugye ki lehet számítani, hogy mennyit fizetek azért a munkáért, de ez lehet alkalmi is akár. Jó, persze, logikus, tehát van annak egy ára, de úgy gondolom, hogy a maradék 7,5 órában még megcsinálhatsz több ilyet, tehát ez totálisan rád van bízva, tehát van egy ilyen függetlensége ennek az egésznek. Van egy olyan függetlensége, szerintem arra kell odafigyelni, hogy így el tud úszni az ember az otthon végzett munkával, mert nem azért, mert nem megbízható, hanem azért, mert olyan környezetben van, ahol egy millió más is szólítja. Igen, nem, más ingerek nem olyan, mint akár egy munkahelyi környezet. Lehet, aki biztos van olyan, aki könnyebben dolgozik otthon, mint egy munkahelyen például. De ti például hogy vagytok ezzel? Mert én el tudom mondani, hogy én például szeretek ide bejönni a stúdióba, mert akkor tudom, hogy azt, amit itt kell csináljak, azt itt befejezem, és aztán otthon már nem foglalkozok vele, pedig mit tudom én, 50%-ban azt a munkát, amit itt csinálok, azt meg tudnám otthon is csinálni. De egyetértek azzal, amit mondtatok, hogy valószínűleg akkor hallom, hogy csöpög a csap, és megyek, akkor beleásom magam a vízvezeték szerelés élményébe, és akkor eltelik egy csomó idő, és nem végeztem el azt a munkát. Jó, de hát ha van egy határidőt, és addigra kell elvégezni, mondjuk a mi esetünkben maradjunk akkor a mi esetünknél. Én például írni sokkal szívesebben írok otthon, vagy hogyha adminisztrálni kell, azt is sokkal szívesebben megteszem otthon, hogyha valamit, vagy ha fordítani kell netán, azt is szívesebben megteszem otthon, mint itt a stúdióban. Lehet, hogy több ideig tart, mert közben felállok, és megsimogatom a kutyát, vagy a macskát, vagy teszek egy darab fát a tűzre, de szerintem határidőre azért igyekszem készíteni, szóval nem kések ezekkel a munkákkal, és ezzel nincsen, nem hiszem, hogy gond lehetne. De ha valaki meg elúszós, nagyon elúszós fajta, az meg ne vállaljon olyan. És igen, az emberfüggő. Meg hát ugye, hogyha egyszer megbíznak, és nem teljesítesz határidőre, akkor valószínű, hogy másodjára nem kapsz megbízást. Ugye a munkahelyre bejárásnak még lehet annyi előnye is, illetve az otthon végzett munkának annyi hátránya, hogy ugye kimaradsz egy ilyen szociális körből, mert még bemész a munkahelyedre, addig ugye ott vannak a kollégák, az utcán találkozol egy régi ismerőssel, de viszont ha otthon dolgozol, akkor meg ugye, mit tudom én, max a feleséged vagy a kutyád, macskád, aki körbevesz. Igen, és akartam is mondani, hogy ugye ez az átka az otthoni munkának, már az otthoni fizetett munkának, hogy
van rá esély, hogy elmagányosodsz, hogyha ebben nagyon bele ártod magad, és a mai társadalmunk meg hajlamos is az elmagányosodásra. Hát akkor menjünk ki az utcára utána. Menjünk ki az utcára dolgozni. Hát kimentünk az utcára. Másik fogalom jutott eszembe, és akkor most még erről azért, hogy ugye munkáról van szó, otthoni munkáról, meg általában munkáról. Én tegnap döbbentem rá, hogy olyan kevesen ismerik azt a fogalmat, vagy nem fogadják el, hogy pro bono. Hogy teszünk-e bármit is, ami a szakmánkhoz, vagy a tudásunkból adunk-e valamit egy másik embernek, vagy egy szervezetnek, vagy bárkinek, és nem kérünk érte pénzt, nem azért teszek szívességet, vagy nem azért tanítok valakit valamire, mert pénzt kérek érte. Hát azt már nevezhetjük jótékonykodásnak, és akkor nem is igazán fedi talán. Vagy önkéntesség. Vagy önkéntesség, és akkor nem is fedi a munka fogalmát. Klasszikus értelmezését, vagy nem tudom, a pro bono aktivitás akár. Tehát, hogy jó, mondjuk egy ügyvédnél, hogyha pro bono véd valakit, vagy hasonló, az megint más téma, mint hogyha, meg attól függ, hogy milyen jellegű az, amit pro bono adsz valakinek, tárgyi vagy szellemi. Én ezt teljesen értem. Egy fizikai. De igen. Hát mondjuk nem tárgyra gondoltam, hanem egy bizonyos tevékenységre. Próbáltuk körbejárni az otthoni munkát, az otthonról végezhető munkát, amit távmunkának nevezhetünk. Aztán próbáltuk egy kicsit összeszedni ezt az egész adást a Lóri kollégám trollkodásából kimenekíteni. Ettől majd jó lesz az adás legalább. És aztán rájöttünk, hogy vannak kemény vagy. Vannak a mesterségeknek érdekes nevei. A mai világban ugye vannak, amiket átnevezünk, vagy úgy érezzük, hogy presztízs kérdés, hogyha megkérdezik tőlünk, hogy mi a foglalkozásunk, és nem azt mondom, hogy gépíró, hanem mit mondok? Írógép. Szövegszerkesztő. Menedzser. Igen, ezek ilyen trendi dolgok, vagy legalábbis én annak látom őket, és a múltkor volt már szó, ugyebár az eufemizmusokról, hogy ez is, vagy legalábbis oda tudnám ezt is besorolni, hogy tényleg manapság már nagyon ciki azt mondani, hogy utcaseprő, és arra mi a szofisztikált megnevezése, volt előtted egy köztisztasági asszisztens. Na, tehát, hogy ez is egy ilyen, próbáljuk nagyon szép szavakba becsomagolni, pedig semmi értelme nincs, mert ugyanazt csinálja az az úriember, vagy az a hölgy, hogyha úgy hívjuk, hogy utcaseprő, vagy hogyha köztisztasági menedzser, vagy mit tudom én. Tehát a kettő ugyanaz, csak... Akkor látnám azt, hogy szállodába keresünk reggelihez... Úgy látom, nem tudsz leszakadni erről. Logisztikai ételbiztosító asszisztens menedzser direktort. Na jó, de hát... Tehát aki kiviszi neked a reggelit. Tehát vannak itt tényleg nagyon-nagyon vicces megfogalmazások. Ti tudjátok, hogy mit jelent az, hogy humán erőforrás ügyintéző? Tehát a bérgyilkosnak a megnevezése egészen finoman fogalmazva. Jó, igen, mikor itt olvasgattam itt ezt a listát, amit Csilla megtalált, és átfutottam, hogy azért itt el van bagatellizálva, meg el van viccelve, de azért néhány azért stimmel. Ugye Lóri mondta itt, vagy emelte ki a pizzafutárt, ha jól emlékszem, a mi élelmezési és logisztikai szakember. Csilla, jó, most lényegtelen. Igen, élelmezési és logisztikai szakember, de aztán van itt még egy, ami talajforgató asszisztens, traktoros. Az a paraszt. Ja, igen. De például ez például el van izelve, hogy például
hólapátoló és street manager, tehát ez így nem tetszik nekem. Hát lehet, az angol száz kultúrában így terjedt. És ami nagyon érdekes szakmaként vagy foglalkozásként van, az áruló is meghatározva, és nagyon aranyos megfogalmazás van hozzá, szabad foglalkozású megélhetési szakember. Na jó, de az egynyomvonalú kézigép kezelő technikus, szerintem ez azért a... Ez a hóekés? Nem, ez a talicska hordó, mert hogy egynyomvonalas, tehát ez nagyon szépen körbe van írva, de igen, van ez a higiéniai menedzser asszisztens, ugye a takarítónő, vagy a síküveg restaurátor, ez megvan? Az ablakmosó természetesen. Szóval végig lehet ezt futkorászni, ezt a listát, esetleg majd a belinkeljük az oldalunkra. Ott azok kicsit komoly, hát nem mondom, hogy komolyabban vannak, de ott egy kicsit olyan... Gépjárműtechnikai szerelő? Erre gondoltál? Vagy faipari technikusra? Nem. Tehát csak úgy a másik listát, mert amit eddig Péter nézett, az egy másik lista, és azon tényleg olyan viccesen van inkább véve. Ez is másik lista, is kicsit úgy vicces, tehát az agrármenedzsernek is megvan a maga fedése például. Jó, vagy... de már ugye eleve onnan indulunk ki, hogy amit eddig munkásnak hívtunk, vagy melósnak, vagy nem tudom, a hogy... Szakreferens. Nem, hanem hogy humán erőforrás. Tehát már ez is egy olyan... Tehát nekem például fel a hátomon a szőr, mikor ezeket... Hogy volt a bérgyilkos megnevezés még egyszer? Hát megvan az még, human erőforrás menedzser. Human erőforrás menedzser? Hogyha mondjuk felteszed egy hirdetést az újságba, hogy keresek bérgyilkos, tehát akkor már inkább megfogalmazod ezt a hulladék, ezt a human erőforrás kezelőt. A bérgyilkos a hullához van. Tehát, közde, hogy ott igen. Újságban meg jobban hangzik akár, hogy hát igen, de véletlenül keresel. Jó, de azt gondolom én, hogy többen értik, hogy mit jelent az, hogy bérgyilkos, nem? És lehet, hogy egy bérgyilkos se érti, hogy mit jelent az, hogy humán erőforrás menedzser, meg eleve ez hülyeség, hogy az a bérgyilkos. Hát nem baj, hogyha ezt meglátod az újságban, akkor felnyomod a telefonszámot, és kiderül. Ezt találjátok ki, fiúk, hogy köztisztasági tárca nélküli asszisztens. Mondd el. Hát ő az utcaseprő. Na. Vannak itt még érdekességek? Vannak szakreferensek, asszisztensek, irodavezetők, akik ugye titkárnők voltak régen. Hulladékanyag hasznosítási magánvállalkozó? Nem mond. Guberáló. Humán erőforrás input-output manager. ezek tényleg el vannak viccelve, én azt mondom, de... Gépjármű optikai karbantartó. Ebbe belefutottam én is. Optikai karbantartó, igen. Az az autómosó. Jó, de tényleg, mikor eladó vagy egy boltba, és akkor hányszor mondod azt, hogy értékesítési menedzser vagyok? Hát én egyszer sem mondtam. Mindig, amikor virágárus lány voltam, akkor azt mondtam, hogy én virágárus lány vagyok. Nem azt mondtam, nagyon ciki. Hogy... Nagyon ciki. Nagyon nem, ciki. Nem éreztem cikinek egyáltalán. Nem mondtuk az anyagcsere menedzsert, még azt hiszem. Nem is fogjuk. Igen. Ja, ha sajtó vagy mi. És néni. És mit találnánk ki a rádiósnak? Igen. Hát valami a politikussal legyen rangú, szerintem. Jaj. Mi? Te így reflektálsz önmagadra? Csilla, baj van. Én innen elhatárolódom. Mit akartam mondani? Hát valami, nem tudom... Média? Én kizárnám a médiát ebből. A rádióból, úristen! Attól függ, hogy milyen jellegű médiára gondolsz. Minden esetre valami hullám, valami frekvencia hullám... Lovas. Igen, valami. Az nem a Dévényi Tibi bácsi? De. az a lemezlovas, nem? Nem, majdnem. Az meg frekvencia hullám, meg lovagoló asszisztens. Nem tudom. De akkor próbáljuk online szakkommentátor. Próbáljuk meg a másik oldalról megközelíteni. Volt egy olyan felvetés, hogy egy mondatba el kellett mondani mindenkinek a saját szakmájáról valami, mit tudom, nem általánosat, vagy vicceset, vagy nem egészen közérthetőt. És akkor rádiós szakember.
Szakember. Azért nem hiszem, hogy még azon a szinten van. Jó, akkor rádiós. Nekem eszembe jutott egy másik dolog, majd utána elmondom, nem tudom erre. Ülök a mikrofon előtt, és beszélek egyedül. Bocs, nem egyedül vagy. Magamban. Hát azt már másképp hívnám, aki magába beszél. Lóri, belekezdtél valamit. Köszönöm, hogy nem én mondtam ki. Amikor a korábbi munkahelyemen dolgoztam, ugye, és sokszor kellett mondjuk plakátokat kihelyeznem a különböző a megadott pontokra a városon belül, Nagyváradon, és kitaláltam magamnak egy ilyen megnevezést erre, mégpedig az úgy hangzott, hogy mert hogy közben mondjuk szervezéssel is foglalkoztam, és ott meg kellett kutakodni, meg felkeresni embereket, meg hasonló. Kurátor, is, igen? Nem, hogy is hangzott. Háj, nem fog most eszembe jutni, pedig megvannak hozzá, hogyha eszembe jut, akkor elmondom gyorsan majd, jó? pedig felcsigáztál elég rendesen, úgyhogy most még olyan bögrét kaptam fogjuk a munkatársaktól, hogy... Mit kaptál? Még kaptam is, hogy olyan bögrét, ráírták egy ilyen bögrére, és kaptam is olyan év, hogy a bögrét tőlük. Na mindegy, eszembe jut, akkor elmondom majd mindjárt, na. Hát, szóval megint halihó mindenkinek, itt az Értágító, és még mindig hárman ülünk itt a stúdióba, Lenkár Péter és Kis Lóri kollégámmal, és jól megbeszéltük. És Rupácsi Csillával. És jó magam, Rupárcsics Judit Csilla, igen, köszönöm Péter. Jól megbeszéltük, hogy mik az előnyei, hát előnyeiről beszéltünk az otthoni munkának, hát igen, persze, otthon lehet végezni. Mik az előnyei és hátrányai az otthonról végezhető munkának, és milyen viccesek a mai munkakör megnevezések. Megkérdezik valakitől, hogy mivel foglalkozol, és akkor azt szépíteni szeretné. Egy komolyabban hangzódjon. Hát igen, igen, mindenki menedzser, meg asszisztens, meg PR. Menedzser, asszisztens. Meg PR menedzser. Meg asszisztens menedzser. Igen, ez a kettő a nagyon menő. És, de van olyan is, hogy semmiféle képesítése nincs, mégis egy kutya jó munkát szerez magának. És akkor... ott van az a film, amit mindenkinek ajánlok, Életre valók a címe. Tehát a második része a filmnek a címe az a Valók. Igen, mert az elején. Ja, igen, úgy kezdtük a műsort, hogy Életre. Igen, Életre valók a címe, és egybeírni, nem mint az eladó nőt, mert akkor sose lesz eladó nőjük, hogyha külön írják az eladó és a nőt egymástól. Szóval ez egy remek-remek film. Én azt olvasom itt, hogy francia film. Igaz, fiúk? Igaz. 2011-es ráadásul, nem is nagyon-nagyon régi. Mennyit áruljunk el belőle? Hát annyiban kapcsolódik, hogy az eddigiekhez, hogy egy munkahely, egy hirdetéssel kezdődik a film. Egy hirdetésre jelentkeznek. Na, és mit keresnek? Személyi asszisztenst. Hát inkább ápolót keresnek, és akkor maradjunk szerintem a hagyományos megszólításoknál. Igen, egy olyan film ez, amit tényleg én is mindenkinek tudnék ajánlani, és ez az a film, ami szerintem mindenkihez, tehát mindenkinek való film. Tehát nem lehet azt mondani, hogy most, mint ahogy Lórival, vagy Lóri játszotta mindig azt, amikor az Oscar-díjas filmekről beszéltünk, hogy akkor kinek ajánljuk. Ez szerintem mindenki el tudja fogyasztani ezt a filmet. Én nagyon nehéz helyzetbe éreztem magam valamelyik nap, mikor újra néztem. Nem tudnám megmondani, hogy hanyadjára láttam ezt a filmet most vasárnap, pár nappal ezelőtt, mikor megbeszéltük, hogy akkor legyen ez az egyik témánk a mai Értágítóban. Azt hiszem, a második képkocka után már ott volt a gombóc a torkomban, mert tudtam, hogy tehát mivel nem először láttam, már is kialakult az érzés, amit akkor éreztem, amikor először láttam, vagy másodjára, vagy harmadjára, vagy akárhanyadjára, és végig egy ilyen érzés közben néztem végig a filmet, és mindig jött, hogy mindig elkapott a sírás. Hát végül is azt írja itt, hogy francia vígjáték, vesző, dráma. Most én nem igazán éreztem
a dráma része nincs benne a filmben, az egy sors, szóval, hogy, hogy a dráma, de, jó, rendben. Hát, hogy ne volna benne a dráma? Na, mondja, meséljétek el, hogy mi a dráma benne. Hát az egész film, tehát ahogy megismerjük a szereplőket, ugye két különböző sorsról van szó. A világ, egy emberi sors, ugye, a világ ugye nem fekete és fehér, most utalva akár a színészekre például, tehát hanem a világ, illetve az élet az egy ilyen kemény katyvasz, amiben benne van a dráma is, meg benne van a, hát mondhatjuk azt is, hogy akár a tragédia, vagy az, hogy van, akinek megvan adatva például minden az életében vagyon, jólét, stb. Közben pedig igazából nem tud teljes életet élni, amiatt, mert hogy kerekes székbe kényszerült, ugye? De maga a film egy vidám és jó oldalát mutatja ennek a dolognak. Hát a film szerintem egy tökéletesen az életből kiragadott, mit tudom én, pár hónap vagy pár évről szól, és tökéletesen visszaadja az, hogy egy ilyen keverék, hogy vígjáték is és dráma is, az olyan, mint bármelyik önk élete. És talán, és azt hiszem egyszer már beszéltünk tényleg nagyon röviden erről a filmről Lórival egy filmes műsorban, és akkor is azt tudtam mondani, hogy valószínűleg azért fogyasztható mindenki számára, mert mindenkinek ilyen az élete valószínűleg. Ugye röviden összefoglalva arról van szó, hogy van egy mozgásképtelen dúsgazdag úriember, aki nem tud mit kezdeni a pénzével, mert effektív nem tud teljes életet élni, mert bele van kényszerítve egy olyan helyzetbe, ami egy dráma után kényszerítette bele az élet. És van egy szegény sorsú fickó, aki meg azért zseniális, mert bár nincs pénze és szegény, és mindent megtesz azért, hogy a családját valamilyen szinten támogassa, ennek ellenére viszont... Hát mondjuk azért léhűtő, tehát hogy ő segélyért megy az állásajánlat miatt, ugye? Hát... Igen. Na itt akkor meg is állhatunk, hogy miért nevezted szegényt léhűtőnek? Hát azért nevezem szegényt léhűtőnek, mert igazából... nem megy el dolgozni, és egy pecsétért kulcsorok akar folyamodni. Igen. Tehát nem a munkáért megy konkrétan az álláshirdetésre, hanem végül is ott ragad lényegében, tehát ő nem akarja ezt csinálni. Viszont egy nyitott szívű, egy tök jó pofa fickóról beszélünk, és ami szerintem a kulcsfontossága a filmnek, hogy azt a fickót, akire aztán vigyáznia kell, ugye úgy kezeli, mint bárki mást, és egyáltalán nem azt emeli ki, hogy ő nem tud mozogni, sőt, még viccel is. Én halálra röhögtem azt magam azon a jeleneten, mikor ő valami cukorkát eszik, és mondja neki a Filip, hogy ő is kér cukorkát. És azt mondja neki, hogy hát ha nincs kéz, akkor nincs cukorka. És zseniális. És manapság elzárkózunk azért, hogy úristen, hát ne nevessük ki azt a kerekes székes embert. De basszus, dehogy nem. Tehát, és ettől jó ez a film, illetve a másik része, és ezzel majd a negyedik témánk lehet majd kapcsolatban. Azért azt, bocsánat, hadd tegyük már hozzá, hogy azért van a fickóban egy adag naív butaság, vagy nem tudom, nem érzi ezeket a helyzeteket. Már az ápolóban. Igen. Van egyfajta faragatlansága is, ugyanakkor pedig, és hogyha... közvetlensége. Közvetlensége, nyers modora van, tehát ő egy francia, tehát egy párizsi gettóból jön lényegében. Ahol felnőtt, meg ahol szocializálódott, igazából a családja, tehát nehéz anyagi helyzetben van. Olyanok voltak addig a barátai, környezete is, amelyben ezeket tudta magára úgymond felszedni. Aztán, hogy bekerült egy ilyen teljesen más millióbe. De hogy várhatod el egy olyantól, aki úgy abba szocializálódott, hogy most azért akkor úgy viselkedjen. Hogy ütközik a két dolog, és akkor egymást csiszolják lényegében a film végig a két főszereplő, ugye. Tehát egyik az, amely megkeseredett nyomorék végénembernek tartja magát, aki semmire nem képes, a másik odajön, és mondhatjuk azt, hogy lényegében leszarja elsőre, bocsánat, hogy ezt mondom így, de amúgy tényleg, tehát a Driss, ugye, az ápolónk, ő nem akar csinálni azt, amiért ő oda megy, tehát nem az ápolói állásért megy oda, hanem a segélyért, azért a pecsétért, amit ő megint megkapja nem tudom hány száz euróját, és aztán megint mehet lébet szólni. Vagy ad belül otthon az anyjának, vagy nem tudom. Szóval... És aztán meg ott ragad, igen, tehát ezt már elmondtuk.
Azt a részt emelném ki, és azzal majd össze lehet kötni még a következő témánkkal, hogy ugye egy ilyen éjszakai beszélgetés közben ugye elhangzik az a párbeszéd a két főszereplő között, hogy a Driss ugye azt mondja, hogy ha én ilyen helyzetbe kerülnék, akkor főbelőttem volna magam már rég, mire jön a válasz, hogy hát az se olyan könnyű, mikor nem tudod csak a fejedet mozgatni. Tehát, hogy, és szerintem itt a kulcsmondata az egész filmnek. Igen, nekem az a jelenet tetszett, és azt éreztem rettenetesen életszagúnak, hogy ugye jön a család, és osztja az észt, hogy vigyázz ezzel a fickóval, utána néztem, nem tiszta a múltja, meg különben is, nem illik a környezetbe, szóval... Meg nem úgy viselkedik veled, ahogy kéne, és akkor erre mondja a mozgáskorlátozott főszereplőnk, hogy igen, pont ezért tetszik neki, mert nem nézi ki őt az összes többi normális ember közül. És erős, mert erős, fizikailag erős, úgyhogy annak tudom használni. Pont az az előnye, amit keresek, mert nekem azon nincs. És ráadásul az egyszerűség vagy természetesség, ami árad a fickóból, és a film folyamán meg is tartja, amennyire könnyen és lazán veszi a dolgokat, és mindenre van válasza, és mindenre a nagyon közvetlen élethez való kapcsolatából van válasza, nem a társadalom által ránk ragasztott normák. Igen, veszi a választ. Pontosan, tehát pont az, amiről beszéltünk, hogy abból a közegből jön, ahol az élet nagyon kemény dolog, tehát hogy és ő abból de ott nevén nevezik a dolgokat. A tapasztalatai. Na, nem, igen. Így van. És te is mondtad az előbb, hogy... És én mivel mondtam az elején, hogy többször láttam a filmet, igazából sose értettem, hogy miért egy olyan szegmenssel kezdődik a film, ami amúgy a történet közepén vagy második felébe zajlik, és igazából most értettem meg, most, hogy itt beszélgetünk, hogy miért is, mert az egy olyan helyzet, amit valószínűleg egy olyan sorból jött ember, mint a mozgáskorlátozott főszereplőnk jön, teljesen másképp oldott volna meg, mint ahogy ez a gettóból jött srác. Mert ugye kidumálja magát a rendőrök elkapása után, és ők nemhogy elengedik őket, hanem még díszkíséretben elviszik őket D-pontba. De felejtsd el, hogy segítséget kap, mert rájátszik a fickó a betegségére, szóval, hogy adja alá a lovat. Kihasználja azt a, úgy mondjuk akkor a helyzeti előnyt. Megoldotta a helyzetet? Megoldotta a helyzetet. De ketten kellettek hozzá. Ez az zseniális különben ebbe a helyzet előadásban, hogy tényleg ketten kellettek hozzá. És ami még érdekes, és nem mondtuk el az elején, hogy ez nem egy kitalált történet, hanem ez valóban megtörtént. Lehet, hogy nem pont úgy, ahogy a filmben láttuk, de ez a két személy valóban él, vagy legalábbis azok a személyek, akikről mintázta a forgatókönyvíró ezt a történetet. Igen. Hát és ráadásul happy end-el végződik, ugye, mert mindenki megtalálja a saját számítását az addig élettelenségbe kényszerített, mozgáskorlátozott vagy mozgássérült megtalálja az élete párját és értelmét, sőt, ha jól emlékszem, még gyerekei is lesznek, és a léhűtő, vagy minek nevezted léhűtőnek? A léhűtő... Megkomolyodik, komoly ember lesz belőle. Pedig komoly vállalkozó lesz, igen. De az volt még nagyon szimpatikus nekem ebbe a filmben, amikor elmeséli az ő sorsát, mert ugye nagyon sokat tudunk a tolókocsis főszereplőről, hogy ő hogy került oda, meg hogy miként, és nagyon-nagyon keveset ebből a nagyon fényes fekete, erről a nagyon fényes fekete bőrű fiatalemberről, hogy ő honnan jött és hogy került. Nekem az jut be még nagyon a filmből, amikor elmennek egy galériába egy festményt megvásárolni, vagy kinézni, és akkor... Hát akkor van a cukorkás. Akkor a cukorkás, igen, de csak nézi a festményt, hogy hát ez mi? Ezért ülünk itt fél órát. De aztán valamit, szóval tanulnak, kölcsönösen tanulnak egymástól, mert aztán a képet, amit a mond a nevét, mert Driss fest, összeken egy vászonra, igen, inkább, egy modern, igen. Modern, igen, azt azért eladja az unoka, a jóindulatú unokatesónak baromi sok pénzért. Szóval mindenképpen azt tudjuk mondani, azt hiszem mind a hárman, hogy ez
talán valaha legjobb film, tehát biztos benne hát van az azért. Első tízben, akkor maradjunk inkább. Akkor én leszek a kontra, akkor azért maradok nem mondanék, a mondanék top 10-nél. Jó, oké. Okay. Szóval mindenképpen azt tudjuk tanácsolni, hogy nézzétek meg ezt a filmet, illetve mindenképpen mondjátok el róla a véleményeteket, ha már láttátok, mind a YouTube csatornánkon, mind pedig a Facebook oldalunkon várjuk a hozzászólásokat, és azt tudom ígérni, hogy mi hamarabb reagálunk rá. Pillanatok alatt. És ti mennyire érzitek magatokat életre valónak? Hát ez hirtelen kérdés volt, nem beszéltük meg előre, hogy csillász fogok. Genetikailag? Hát nem tudom, hogy van felhatalmazásod, hogy génvizsgálatokat végez. Ja nem, hát én nem azt mondom, hogy én vizsgálnék meg bárkit genetikai szempontból, hanem hogy életre valónak tartom-e magam genetikailag. Amúgy remélem, hogy igen. Tehát, meg hogy utód nemzése is képes leszek remélhetőleg. Hát, büszkén vállalom. De vannak a tudósok között olyanok, akik azt mondják, hogy a természetes szelekció az már régóta nem érvényesül, úgyhogy ki tudja, milyenek a géneink. Én meg olyat láttam itt egyébként, hogy egy izraeli egyetemen, mondom is a nevét az izraeli egyetemnek, az izraeli Bar Ilan Egyetem tudósai szerint 140 évre is kitolható az ember élet hossza. De képzeljétek el, hogy ennyi szerepel a Teremtés könyvében, a Bibliában is, amikor megbünteti az embert az Isten, és azt mondja, hogy legyen az életének, az éveinek száma 140. Na, már akkor ugyanannyiban van a géneinkbe írva. Bele van kódolva. Igen, bele van kódolva. Ugye az lenne a következő problematikája a mi műsorunknak, hogy mennyit ér az ember élet. Ugye akkor jutott eszünkbe ez a téma, vagy adta magát, hogy volt egy hírünk, amin vitatkoztunk, hogy ez híre, vagy nem hír. Ugye arról szólt a tőle, hát Csilla már bólogat, hogy mert még mindig szeretne vitázni rajta velem, vagy róla velem. Minden esetre ugye röviden arról szólt a történet, hogy volt egy pár, akinek tudva levő volt, hogy miután megszületik a gyerekük, meg fog halni pár órán belül, de ennek ellenére a hölgy megszülte a gyereket, és az egészséges szerveit azt felajánlotta más embereknek, akiknek szükségük volt. Igen, arra a szervre. És hogy ezen kezdtünk el aztán tanakodni itt hárman, hogy akkor ez most jó-e vagy nem jó, és hogy mennyit ér ez a... Tehát, hogy miért fontos ennek az anyának, hogy világra hozzon egy gyereket, a saját gyerekét, aki utána meg is hal, viszont tud segíteni más embereknek. És ugye hozzátartozott a hírhez, hogy az orvosi prognózis ellenére a gyerek azért pár napot élt, úgyhogy testközelbe lehetett itt az édesanyjával. Hát biztosan, hogy nagyon nehéz döntések ezek, és nagyon mély erkölcsi etikai kérdéseket vetnek föl, ami nem biztos, hogy ebbe a műsorba való, vagy megtárgyalandó. Miért? Hát nem is tudom, hogy tényleg olyan keveset ér az ember élet a mai világban. Én legalábbis azt tapasztalom, hogy mindenki úgy gondolja, hogy bárki helyettesíthető. Próbál úgy csinálni, hogy mennyit ér, és mégsem ér annyit, nem? Így gondolod? Most elmagyaráztam neki. Jó, rendben. Nekem meg eszembe jut ennek a hírnek a kapcsán egy másik hír, ami nem régiben Magyarországon történt, azt hiszem talán, hogy ott egy hölgy megszülte a gyermekét, aztán pedig meggyilkolta. Tehát, hogy mennyire nem vagyunk egyformák. Véletlenül, vagy pedig akarva, akarattal? Azt hiszem, hogy tudatos volt a dolog. És akkor ott van a képbe az, hogy az az anyuka, aki tudatában volt annak, hogy a gyereke nem lesz egészséges születése után, viszont mégis úgy döntött, hogy világra hozza, aztán pedig azáltal, tehát biztos arra már készült lelkileg, tehát hatalmas trauma lehet egyébként szerintem. Nem tudom, hogy mennyire lehet erre amúgy felkészülni. Hát azért mondom, hogy valószínűleg valamilyen formában hogy életet adsz valakinek, aki pár óra vagy pár nap után meg fog halni. Tehát nem tudom, nem tudom. Tehát nagyon nehéz ebbe beleélni. Biztosan magában ezt
úgy le kellett játsza, vagy fel kell dolgoznia, vagy valószínűleg még fel sem dolgozta egészen, nem tudom, de az biztosan hatalmas erőt jelent, hogy erre képes volt erre dologra, hogy ezt megcselekedje, és egyfajta, nem tudom, ez egy olyan mértékű önzetlenséget takar szerintem, vagy én azt látom valahol benne, hogy elképesztő, tehát feláldozol valamit igazából. Hát végül is a saját sorsodat áldozott fel mások sorsáért tulajdonképpen. Na jó, hát és mennyivel lett mennyivel lett volna egyszerűbb számára, ugye, mert felajánlották, hogy akkor ilyenkor megölik azt a csecsemőt, még mielőtt világra jönne. Mennyivel egyszerűbb egy ilyenfajta traumát feldolgozni? Hát, traumáról szóval mind a két helyzetben beszélnünk kell, vagy létezik. Igen, ez tényleg egy olyan dolog, és ugye beszéltünk már az abortuszról, meg a... Eutanáziáról is beszéltünk. Igen, ez az a szó, ami sose szokott eszembe jutni, hogy ez is körülbelül oda tartozik abba a témakörbe, mert ahogy az előbb mondtam, mind a két helyzet, tehát nincs jó megoldás tulajdonképpen, mert a másik megoldás, ami ugye megtörtént, hogy segítest másokon, viszont saját magadat teszed tönkre, mert bevállalsz egy olyan dolgot, ami tulajdonképpen nem úgy kéne, vagy jó esetben nem úgy kéne lezajlódjon, mégis el kell indulj egy irányba. De hát szerintem azzal, hogy ezt bevállalta, még enyhíthetett azon a fájdalmán, hogy ő elveszíti a gyerekét. Hát igen, igen. Ez szerintem enyhíthetett, és az is, hogy ugye három másik életet megmentett, ez megadott még egy pluszt. Fú, adjunk hálát, hogy ha nem vagyunk ebbe a helyzetbe, vagy hogy ne is kerüljünk meg minél kevesebben. De milyen érdekes, mert nagyon sokáig nem volt rá mód, hogy ilyenfajta prognózisokat hozzanak az orvosok, és megszülettek a gyerekek. Hát szóval, hogyha valaki tudja, hogy mennyit ér egy ember élet, és ezt meg is tudja fogalmazni, vagy egyáltalán van róla véleménye. Itt Lóri kollégám azt mondta, hogy azt nem lehet. Nem lehet kiszámolni. Kiszámolni nem lehet. Írjatok nekünk, elérhetőek vagyunk Facebookon, YouTube-on, Instagramon, sőt, podcastjainket most már okostelefonon is lehet hallgatni. Várjuk a véleményeteket, köszönjük, hogy velünk tartottatok, és mindenkinek szép napot. Szevasztok. Sziasztok. Értágító című műsorunkat hallják. A Rádióér online hosszán tágítjuk a tudás ereit. Elmondjuk, mit gondolunk. Hadd folyjon! I got to move.